nagyon volt kedvem tudod bejönni. Miért? Ez volt az álmunk, hogy itt dolgozhassunk, egy állatorvosok lehessünk tulajdonképpen. Jó, de ma még aludtam volna egy kicsit. Annyira, amúgy se volt most nagyon kedvem bejönni. Jó napot. Jó napot. Jöttem a macskámért. Persze, már is hozom. Úristen, azt hiszem, hogy bejött. Hopszi, rossz kulcs. Bocsika, rossz kulcsot hoztam. Ó, semmi gond. Most egy kicsit nem vagyok magamnál. Már nem is nagyon tudom, melyik kulcs volt az. Miért mondod ezt? Most biztos hülyének fog nézni. Mondjuk tényleg nem tudom, hogy hol volt. Aj, de most idiótának fog nézni. Hogy lehetsz ilyen hülye? Hogy felejtetted el? Ó, hát csak kiszökött a ketrecéből. Nagyon sajnálom, én meg már itt mindent fölkutattam. Akkor hát legalább akkor nem tartasz most Dilisnek, ugye? Nem, köszi. Szívesen. Hát tudod, ez a fiú eléggé hasonlított arra, akiről beszéltem. Igen, mert ő az. De tényleg ő az. Igen, ő az tényleg, hiszen annyira jól néz ki, már legalább egy-öt hónapja krásolom. Ó, hát az remek, nem is tudtam, hogy ő az, vagyis hát gondoltam, pont, tényleg pont ezt akartam mondani, hogy gondoltam, hogy ő az, már annyira hasonlít, ahogy elmondtad. De jó, az is úgy örülök, hogy végleg ide jött be. Ezek szerint biztosan nagyon jók vagyunk, remélem többször is fog jönni. Hát, én is nagyon remélem. Jó napot kívánok, jöttem a kutyáért. Jött a kutyáért? Persze, már is csinálom. Már nagyjából majdnem készen is van. Kicsit megnyisszantjuk, és már jó is. Ó, nagyon szépen köszönöm. Szívesen. Hé, hey, ez nem az a fiú volt. De akit 5 évvel ezelőtt klássoltam. De igazából úgyse lenne belém szerelmes, hiszen annyira el vagyok kízva, meg el vagyok csúnyolva. Szerintem egyáltalán nem vagy csúnya. Sőt. És igazából, ha őszinte akarok lenni, ő sem a legszebb már. De neked még biztos van esélyed. Hát remélem is. Másnap reggel. Mi a baj? Ó, nagyon rosszul vagyok. Egyszerűen ráz a hideg, és folyamatosan folyik az orrom. Tüsszögök, a torkom is fáj, köhögök, úgyhogy nagyon rosszul vagyok. Nem lehet, hogy lázas vagy? Nem tudom, lehet, de már nem volt időm megmérni. Mérjük meg itt, gyorsan. Na, mit mutatott? Rossz hírem van, az a helyzet, hogy 39 fokos lázad van, úgyhogy szerintem jobb, hogyha hazamész. Nagyon rosszul érzem magam. Akkor biztosan ezért. Késéljelek haza? Nem, dehogy is, te maradj csak a munkában. Ó, elnézést, csak annyi lenne a problémám még, hogy szeretnék venni neki eredelt. Eredelt? Hogyne? Persze, tudok adni eredelt. Itt is van, 150 forint. Csak? Igen, csak 150 forint.
Hát ez tök jó. Akkor itt is van. Köszönöm. Nagyon szívesen. Hát ez így nem lesz jó. Főleg úgy, hogy Lolának a klássa. Ez így nagyon nem lesz jó. Főleg az, hogy 150 forintért adtam neki. Adhattam volna az igazi árán is, de... Aj. Olyan, mintha most jobban kedvelne. Tényleg olyan, mintha jobban kedvelne. Szerintem már nagyon kedvel. Ó, ki az? Szia! Hogy itt vagy? Hát, csak, és honnan tudod, hogy hol lakom? Nem emlékszel rám? Együtt voltunk gimiben, egy osztályba jártunk, és hát tudod, megigyeztem a lakcímen. Már jó párszor hallottam. Azt hogy érted? Semmi, inkább felejtsd el. Csak tudod, akartam tudni, hogy emlékszel-e még rám. Bejöhetnék? Hogyne, gyere be nyugodtan. Csak nem tudtam, hogy emlékszel-e még rám. Hát persze, hogy emlékszem rád. Komolyan? Hogy nem emlékeznék rád? Te vagy Palkó. Te meg Lola. Igen, én vagyok az. És csak... Tudod... Azt akartam elmondani... És azért jöttem be ide hozzád, hogy pár héttel később reggel. Ó, figyelj, szerintem nekem már ideje lenne mennem a munkába, hiszen már tök jól vagyok. Jól van, én is bemehetnék veled? Hát, hogy ne. Gyere nyugodtan. Ki is a munkatársad? Hát, Bogi. Bogi, az, aki a suliban is a lúzár volt. Nem lúzár. Nekem a barátom, tök jó fej. Szerintem lúzár volt, meg Stréber is. Szerintem egész jó fej. De nekem a gimiben is, ahogy mondtam, mindig is a legmenőbb lány voltál. Az én szemembe. Lehet más fiú szemében is, de az én szememben a világ legmenőbb lánya voltál. Nem úgy, mint az a kis dagadt rózsaszín disznó. Ne hívd így! Örülj, hogy téged nem hívlak így egyáltalán. Igazad van. Miért is kell nekem itt lennem? Én csak egy csúnya dagadt disznó vagyok. Meg lúzer, meg stréber. Nem tehetek róla, hogy így születtem.